Sziasztok! A Medieval 2-vel fogok játszani, annak is a magyar módjával. Erről a módról azt kell tudni, hogy nyilván egy magyar csapat csinálta, és magyarokra optimalizálták. És egy kóddal fogom játszani, a pénzkóddal. Azért döntöttem így, mert hogy elég rég játszottam az a játékkal, és úgy éreztem, hogy elkezdtem egy hadjáratot, és nagyon hamar befutottam abba, hogy nagyon mínuszban vagyok. Na most ez egyrészt nevetséges. Már úgy értem, hogy így nekiállni egy videónak, hogy kb. 10 kör után csőd lesz belőle, ez semmi értelme. Másrészt meg érdekesebbnek tűnik, hogy pénzkódot használva, ugye tulajdonképpen ez szerint végtelen forrással milyen gyorsan lehet ezt az országot viszonylag nagy birodalommal eszkálálni. Na itt gyorsítva látjátok majd az eseményeket, azért is, hogy nyilván unalmas csak úgy nézni, hogy itt kattingatok jobbra-balra, úgyhogy döntöttem ezt a több órás videót így inkább megvágom egyrészt, másrészt pedig fel is gyorsítom. Az első csata ugye lázadók ellen van, nagyjából ugye annyi seregünk van. Nyilván azért törekedtem arra, hogy legalább a számbeli fölén igyekezzem kompenzálni a gyakorlatlanságomat. Mert nagyjából azt hiszem, hogy utoljára az játékkal 5 vagy 6 éve játszottam, hanem régebben. Nem megvan összes, hogy mikor jelent meg egyáltalán játék. De szóval régen volt, és akkor sem ezzel a módon játszottam. Na, tehát a lényeg az, hogy eléggé kijöttem a gyakorlatból. Most még igyekszem visszarázódni. Igen, ugye elvileg a játéknak van egy ilyen funkciója, nem tudom, hogy ez csak kóddal elérhető, mert ugye láttam egy ilyen módot, hogy a csaták visszajátszását meg lehet tekinteni, és ettől azt várom, hogy majd a csatákról jobb videót tudok csinálni, ugyanis akkor mondjuk, hogy oda zoomolok, ahol akarok, nem pedig oda, ahova éppen kell a csapat halmozgatása véget. Na itt az előbb láttátok, hogy szépen beszívatott az ellenség, ugyanis neki rohant az őrizetlenül hagyott gyalogságomnak a nehéz lovasságával. Ráadásul azért még ilyen laza formációban is voltak az ellenféli jászai ellen. De hát majd ebből tanulunk legközelebbre. Ilyen hibákat ne kövessünk el. Igen, ahogy mondtam, látjátok is, hogy elég nagy veszteségeket szenvedek. Most erre nem tudok mondani, ez majd remélem, hogy javulni fog. Nevetségesen tartom, hogy ebből a 40 nehéz lovasból csak 7 van most arra, ez nem, hogy javítanom kell. Tehát, ezt így csinálom, akkor lehet, hogy még a pénzkódot is hamar meghalok. Úgyhogy hát még nélküle mi lenne. Na de mindegy, majd csinálok egy olyat is, ahol igazából elkezdtem azt is felvenni. Tehát egy olyat, ahol nem csalok tulajdonképpen. Igen. Hát ez a csata most így egészen gyorsan lezajlott, hát a veszteségekről inkább ne beszéljünk, mert az nevetséges. Itt még kicsit fogocskázunk, nem hiszem, hogy bárkit is el fogunk kapni, és neki is könnyű lovasai vannak, nekem is könnyű lovasaim. Nyilván már nincsen, csak egy csapatodnak, de az is messze van innen, úgyhogy most egy kis fogócska van a pályaszéléig. De legalább szépek ezek a pacik, meg rajta az emberek. Lelövöm a poént, mindjárt kifutnak, látjátok is, meg azokat sem fognak kapni. Akármilyen furcsa is. Hát igen. Szóval ennyi volt, látjátok, hogy hát ez nagyon számottevő, ez a veszteség, ezzel mindenképpen kell valamit csinálnom. Alapvetően ezt a lovas harcmodort szeretném folytatni, mondjuk eleinte nincs is más lehetőség a magyarokkal, ugyanis látjátok, hogy városi őrségem van, meg parasztok, meg nem tudom micsoda a lovasokon kívül, és lovasokban is leginkább lovasi jászok vannak, tehát így adja is magát a dolog, hogy velük kell gazdálkodnom, és viszont a későbbiekben is szeretnék majd főleg velük tevékenykedni, amennyire ez lehetséges. Nyilván a pénzkód ebben nagyon sokat fog segíteni. Ja, igen, és ami itt a zavaró ebben a játékban, igen, nehezítés, hogy látjátok, nem tudom
visszatoborozni a lemorzsolódott egységeket, nem is lemorzsoltam, tehát az meghalt embereket így nem tudom egy könnyen csak úgy visszaszerezni, feltölteni. Ez a jó szó, megtaláltam. Sokat gyára. Na, hát az építkezés terén az elsődleges célom az, hogy a népességet növeljem, másrészt pedig az úthálózatot fejlesszem. Ugye az utópival a kereskedelmet és a csapatok mozgását akarom elősegíteni. Mind a kettőre szükség lesz, hogyha sikeres akarok lenni ebben a játékban. Hát itt sem lehet felturbózni ezt az egységet. Itt megint pénzre lesz szükségem, hát ez igen. Már az elején is ugye beírtam egyszer, már azt a tanulságot levontam elég hamar, hogy a probléma az, hogy tehát a hiba, amit folyton elkövettem, amikor kód nélkül akartam játszani, az az, hogy minden városban igyekeztem valamit építeni. Hát ez nyilvánvalóan rengeteg pénzt felemészt. Úgyhogy ezt kell majd átgondolnom a későbbiekben. Egyébként azt várom ettől, hogy majd nagyjából a játék közepére, remélem szerint legalább addigra eljutok olyan szintre, ahová nem kell használnom a kódot. Nyilván ezt nehezíteni fogja az a tény, hogy akkor elég sok seregem is lesz már, és ez nyilván még nagyobb fenntartási költségeket ró a birodalomra. Na hát itt a másik csata szintén lázadók ellen, ezt olvastam a mod készítőinek írásában, hogy ezeket a sok lázadó csapatot azért tették bele, hogy minket szórakoztasson. Hát valóban jó velük tennivaló, úgyhogy talán ez még jó is lesz. Igen, még erősen gondolkozom azon, hogy hogyan lenne érdemes a lovasjászokkal bánni. Ha egymás mögött vannak, akkor többen tudnak lőni egyszerre tulajdonképpen, mert ugye nagyon széles a frontvonal az ellenfeléhez képest, akkor a széleknek általában nincs mit lőniük. Nyilván, hogyha így ráfordítom őket, akkor van. De mégis úgy nagyobb tömegben tudnak egyszerre egy célpontra fókuszálni. Igen, ez egy egyszerű csata, mint az előző. Itt lényegében talán a legnagyobb kihívást a számszeri jelszei jelentik. Azok is csak addig, ameddig mindjárt le nem rohanom őket. Hát meg ez a lovasság, de az csak annyi, hogy nehéz lesz elkapni. A gyalogságával ugye könnyű dolgom lesz a lovasi jászok miatt, ugyanis amíg ezek üldöznek, addig én tudom őket lőni. Hát itt ugye ennyi volt a számszeriás csapata. Nem érzem ezt ferküzdelemnek, de hát minek lázadt ide. Ez a csapat. Meg hát mégis, hogyha nagyobb sereggel támadok rá, akkor nekem is kell egy kisebb veszteségem, és ez valahol egy olyan elsődleges cél, hogy jó, az elsődleges nyilván, hogy megnyerem a csatát, viszont most mindegy, hogy mennyi veszteséggel. Na itt szegény menekülnek, meg le kell kaszabolni mindenképpen, ennek nem sok értelmet látom most így visszatekintve, mert hogy egyrészt lázadók, ezekből senki nem fog elmenekülni. Úgy érte, hogy egy kisebb csapat maradjon vissza belőlük, másrészt meg tudnék addig ezekkel a nehéz lovasokkal más csinálni, amíg itt üldözhetem a menekülő csapatait, mert ezek biztos nem jöttek volna vissza. Azért erős pályák egyébként úgy mondom, hogy kedveznek majd, hogy későbbiekben is sikerül ilyen helyen játszom csatákat. Kedveznek majd ennek az IS, lovas IS harcmodornak. Mert hogy el lehet az embernek bújtatni, másrészt meg megtöri a nagy tömegben lévő csapatait az ellenségnek. Ez a sok fa, kerülgetniük kell, nem tudnak olyan szépen felfejlődni. Bár aztán nem tudom most ezt, hogy mennyire számít. Annyira nyilván nem, mint mondjuk a Rome Total War-ban, amikor a teknős békát, hát azt ugye ahhoz kellett hely. A fákat nyilván megzavarták őket, hogyha pont a csapatnak a közepébe került egy fa. Illetve ez a csapat állta körül a fát, mert akkor mindjárt volt rajta egy lyuk. Hát ezt is megnyertem, milyen furcsa. Na most itt elkezdem építeni ezeket a
minek mindjárt, Watch Tower, talán kilátó, nem kilátó, tehát ilyen őrtornyok, ez jó szó, igen, őrtornyokat. Ilyen is mindenképpen azt, hogy látom, hogyha valami történik a határaim mentén, vagy legalább másrészt meg azt, hogyha mondjuk egy ilyen szürke, vagy egy sötétebb folyton, ahol most jelenleg köd van, vagyis hát árnyék, amit nem látok. Jól látnom, hogyha ott feltűnik egy lázadó csapat. Időben tudjak rá reagálni. Gyűlik a család, mint látjátok. Ennek mindig örülök. És ezek a kormányzók elvileg segítenek a gazdaságot kézben tartani, másrészt nehezebben lázad fel a csapat, hogyha egy családtag vezeti. Értem, hogy a sereg. Annál aztán nincs az, amikor egy fullos hadsereg így lázadóvá válik az ország közepén, és lehet azzal foglalkozni utána. Hát megtaláltuk a kunokat, ezek mindenképpen jól lenne egy kis szövetség, majd a keletről érkező ellenség ellen. Hát most így nyilván a pénzzel könnyen dobálozok így ekkora kincstárral, ami tulajdonképpen ugye kimeríthetetlen, hogy vesszük. Ja, arra mindig törekedni fogok, hogy 10 000-nél soha ne legyen több pénzem a kör végén. Mert ugyanis azt olvastam, hogy ettől a tábornokaim elkezdenek így korruptá válni. Mindenféle hülyeséget csinálnak, és ez csak rontani fogja a gazdaságot, meg hát igen, tehát van egy ilyen külön tétel is a kimutatásban, hogy korrupció és egyebek, és elvileg ők ezt nagyon szeretik növelni az ilyen tulajdonságaikkal, ugye mindegyiknek vannak ilyen sajátosságai. Nyilván aki játszott ez a játék, az mindezt tudja, most elmondok, de aki nem, szóval ez végül egyrészt egy kevés csinálózatnak, akik nem próbálták a játékot sem, másrészt meg tök jó újnak tűnik így videózni és alábeszélni, bár nem tudom, hogy utóbbira mennyire leszek jó. Ez majd kiderül. Hát hiszem, hogy a játék ennek a résznek a további részében nem lesz már csata. Csak a városokkal foglalkozok, meg így küldhetem a kémeket ide-oda. Úgyhogy aki nem kíváncsi, az nyugodtan nyomja a végét. De a következő részben lesz még pár csata. Értem, hogy azt hiszem, hogy ott több lesz, most ebben még biztos, mert egyszer felvettem nagyjából egy ilyen 6-8 órányi videót, vagy talán többet. Igen, a pénzkód is meg kell még jegyezni. Szóval, és azt vettem észre, hogy a külső Winchester, ami így 2 TB, és az nagyon hamar tellett, nem csak ezzel, de szóval nagyon hamar megtelt. Úgyhogy sürgőssé vált az, hogy elkészítsem a videót. Mondjuk az életem első ilyen videója, amit így felveszek, és még kommentálom is. Úgyhogy elbibelődtem vele, még összeraktam. Néztem megoldást arra, hogy ne kelljen folyton végignézni ezeket a körök közti játszatőket, tehát amikor az ellenfél lépdes, ez eléggé unalmas tud lenni játék közben, főleg, hogyha csak így a kereskedőit meg a diplomatáit mozgatja. Bár nyilván a kereskedők azok egy fontos tényezők számomra is, mert hogy előszeretettel vesztegetik meg az én kereskedőimet, és akkor aztán csináltok helyettük új kereskedőket. Úgyhogy azt mondom, hogy ezt úgy fogom megoldani, hogy elküldöm őket keletre a fenébe, aztán kereskedjenek ott, talán nehezebben érik utol őket a velencei, meg a velencei, meg a milánói kereskedők, akik így ügyesebbek, és elég gyakran sikerül megvesztegetniük az enyémeket. Elég bosszantó tud lenni. Igen, szépen épül ez a őrtoronyrendszer, most már lassan az egész országot látom. Azért nem rossz, hogy az ember tudja, hogy mi történik a házatáján. Itt a kereskedő már én tudszom, ezt már ki kell találnom, hogy ez miért, hogy ez hogy működik pontosan a kereskedőkkel ez a dolog, mert hát elég rossz, hogy
ide jönnek és használják az enyémet. Ebből valószínűleg én is kapok valamit, amit így kitermelnek, de mégsem. Mégiscsak lefoglalják az enyémek elől ezt az aranyelőért, például amit mellett a milánói kereskedő mellett van ott északon. Most pont nem áll rajta, de mindegy. Na, és azt hiszem, hogy az lesz a következő célpont, ez a város, igen, most már biztos. Feltűn egy eretnek is. Sima libának tűnik, azért majd lesz azért bajom. Ezt most nem tudom pontosan miért csináltam, csak ki akartam próbálni ezt a dolgot, bár nyilván az alapjátékban már használtam. De lehet, hogy ezt mondjuk a továbbiakban is valószínűleg ki kellene végezni ezek a listánk áramlókat, ugyanis ugye rontják a vallásos értékeket, ami így végül az adóban meg a elégedetlenségben fog visszajönni. Viszont ugye így történelmi távlatból érdekes belegondolni ebbe, hogy nem is történelmi távlatban, hanem így, szóval ilyen 1000 éve, hát igen, majdnem 1000 éves távlatból érdekes visszagondolni abba, hogy ott írtották az eretnekeket, mi alapján mondták valakire azt, hogy eretnek. Szóval ez most kicsit ütközik az elvekkel. Na hát ennyi lett volna ez a rész mára, mostanra, és akkor folytatjuk a következővel. Sziasztok!